Sikerült? Igen, jó, nagyon jó. Nézhetem? Igen. Ez nem fénykép, játsszál a kutyákkal. Mit játszottál a Murphyvel? Hát, ő szereti a autókat nézegetni, és azért elétettem egy szép autót. Murphy szereti nézegetni? Igen, és én elétettem az autómat. Jó. Ilyen kedves. De meg? Te is? Te meg? Miért mellett? Azt mondok neked, hogy feküdj le és nem megültél, hogy te is mondok. Te is szereted az autót? Te is szereted? Nézegetni? Hírező? Ezt a huncut bevörnek. A huncut Evernek? A huncut bevörnek. És még a káros. Skárosznak is viszel valamit? Káros, figyelj! Ilyen lesz. Mit vittél? Hát neki egy rumó. Mit? Neki egy rumó. Jaj, de jó dolgod van ott. Nagyon kényelmes párnád van. Nem, ez egy kutya. Az igaz. Te édes Murphy. Ő a mi kutyánk. Bizony. Hallod, de arra fiú nem jár haza. Nem jár haza. Mert kidobjuk a kerítésen. Ajaj. Ki fogom dobni a kerítésen. Ne dobd ki. De ha egy nap szívvel a kezelébe, és akkor rotáltoznak, és kidob a kerítésen. És rászalad, és akkor küzdök, és elkapom, és akkor... Muki. És akkor kitopom a kerítést. Na jó van. Szia, Jordán.